Jól, nagyon. Igen, a picikkel nem tudnak mit kezdeni a nagyobb vacsorukák. Igen. Na mi van te, de most... Igen. Most mit reklamál? Nézd. Most mi van? Már is. Adjon Nem Gabi egy neked fogtam szeretet meg, neked. Majd nem adok. neked. Ne féltékenykedj. Picuri, gyere ide, kicsi. Joe, Úgy mozgatja Joe. magad, egész feneke Napas mozog kéz, majdnem. napas az íz, ilyenkor beszél. Joe, gyere ide! Gyere! Gyere, vacak, gyere! Gyere, ügyes vagy, jól van. Jól van. Kezdik. Boni. Kicsit hagyjad. Rendes teszel? De jó hangod van, Rendes teszel, öcsik? de jó hangod. Megmondod neki? Nagyon aranyos. Igen, nagyon jó. Elfotóztátok őket? Igen. Az így egy ilyen négyes. Jaj, hogy befekszik? Miért ordítasz? Miért ordítasz, öcsi? Nem vagy szívű. Rám nézett is meg. De nem tudsz el az agy. Nagyon. Oktásó, valamit keresel magadnak? Ücsköd fogarat? Igen. Na, ezek fölhagyják a nyulat, te meg kihúzod a lukból, jó? Így van. De mentek Ott van, rókára is. keresd. És ez megnéztem, azt mondták, hogy a falka nyúlra. Később azt mondták rókára. Keresd, Nem tudtak ott van, eldönteni, igen. hogy akkor hogy nem ment el a rókára, és jöttek nyúlra. Hát úgy, hogy most kiderült, hogy van rókakopó, tehát magasabb és rosszabb az óra. A rókakopó, Billy Terrier vagy valami. Azok mentek a rókára. Megfigyeltem egy kicsit. Lehetünk adra. Jó, elfáradtál.